Rezsnyák Péter, kivitelezve építész vagyok. Sziasztok! Most éppen egy lakótelepről jelentkezem be, és ez nem egy megszokott helyszín a szakellenőrtől, hiszen ezek az épületek már réges-régen elkészültek, ahogy én tippelem, a 60-as évek derekán épülhetett ez a lakótelep. Ha én ezt jól tudom, akkor ez egy ilyen középblokkos lakóépületem, ugye azt jelenti, hogy nem panel, de nem is tégla, hanem a kettő között. Ezek már ilyen régi, jól beállt lakótelepek, egész kulturált, kellemes környék tud itt kialakulni ezeken. Szép nagy fák is vannak, vélhetően ez a platán itt a hátunk mögött már korábban is itt volt, de azért elég sok fa van, úgyhogy itt már egy megállapodott lakókörnyezet van. De hogy miért is álltunk meg itt? Az egész pontosan az, hogy elindultunk egy vasárnap délutáni sétára a feleségemmel, és felhívta a figyelmemet egy dologra. És ezt mindjárt meg is fogom nektek mutatni. Na szóval, ezen a képen látható, hogy miért is álltunk mi meg itt tulajdonképpen, és ez a dolog pedig az, hogy látjátok, hogy a szomszéd épület hogyan veti ide az árnyékot, egész pontosan majd egy méterrel az ablak párkány vonala alá esik az árnyék a földszinten. Magyarul az egész homlokzat fényárban úszik, és ez az egész oldal napsütötte. Ez egy ötszintes épület, öt lakószint van benne, és a legalsó szinten is március legelején biztosította benapozás. Hogyha belegondoljuk azt, hogy másfél hónappal ezelőtt volt itt a január, amikor teljesíteni kell a benapozási követelményeket, erre egy egész pontos jogszabályban meg fogom nézni, hogy az év melyik napján kell biztosítani. Szóval akkor itt jól látjuk, hogy itt biztosan megvan a benapozás, hiszen most délután 2 óra van, a nap már egy kicsit lejjebb jár, nyilván most nem fogok ezért ennyire visszajönni, de jól érzékelhető, hogy itt a benapozáshoz biztosítottam. Most ez azért mondom el nektek, mert a telepítés az nagyon fontos, hogy a szomszéd épületekhez képest hogyan telepítjük a házainkat is. Sok minden rosszat el lehet mondani erről az időszakról, de szerencsére voltak azért jó dolgok is, amire odafigyeltek. Például, hogyha városépítészek tervezték a házat, és már pedig sok esetben nagyon komoly városépítészek voltak ezek, akkor ezeket a egyébként nem nagyon kedvelt lakótömböket is igyekeztek úgy telepíteni, hogy élhető legyen. Nyilván a másik oldal, az ilyenkor sötét, az délelőtt kap napfényt. Ha jól vannak telepítve a lakások, akkor nagyobb részt mondhatjuk azt, hogy kellemes tájolás alakul ki. Mindjárt meg fogom mutatni az utca végéről, hogy hogyan állnak itt ezek a lakások, és akkor, vagy épületek, és akkor érthető lesz, hogy mire gondolok. Szóval ezt akartam nektek megmutatni. Itt állnak ezek az ötszintes épületek, és szépen lehet látni, hogy a teljes homlokzat napfényt kap, majd ahogy következik a következő lakótömb, szintén biztosított neki a benapozás, és így sorba mindegyik lakóépületet ezen a módon helyezték el. Itt a 21. század átka, a kukaketrec, rendkívül látványos dolog. Számomra megdöbbentő, hogy ilyennel kell a városainkat elcsúfítani, de hát ez sajnos ilyen. Egyelőre itt tartunk. Kiraknak egy kukát és telerakják szeméttel, de most legyen a téma az épületeknek a tájolása, amire mindenképpen oda kell figyelni, és bizony itt jól látható, hogy ezek a homlokzatok kiválóan megkapják a napsütést, és ezt nagyon jól meg tudjuk csinálni manapság is, tudjuk modellezni, hogy biztosítsuk az épületeknek mind a 4 évszakban a megfelelő benapozást olyan módon, hogy nyáron ne gebedjenek meg a lakók a melegtől, de ugyanakkor télen minél inkább a napocska felmelegítse az otthonukat. Sajnos ezen a homlokzaton nagyon jól lehet látni, hogy jó néhányan már nem bírják cérnával, és felszereltek a külső homlokzatra klímákat, amiket egyébként a külső homlokzatra így nem nagyon lehetne felszerelni, és szerintem ez egy katasztrófa, hogy elmentünk Magyarországon is ebbe az irányba, de ez már egy következő videónak a témája lesz, hogy miért szerelnek az emberek a homlokzatokra a klímaberendezéseket, és azt hogyan teszik, és milyen jobb megoldások lennének ebben az esetben is. Mostanra itt legyen a tanulság az,
hogy meg lehet oldani a benapozást, azt lehet modellezni, lehet számolni, már a telekvásárlásnál érdemes erre odafigyelni, és ha nyitott szemmel járunk, akkor láthatjuk azt, hogy eleink is azért odafigyeltek, amennyire csak lehetett. És biztos vannak rossz példák is, de egy lakás az egyetlen dologtól lesz világos, hogy besüt a nap. Ezt pedig a tájolással lehet megoldani. Egyébként erről olvashattuk a könyvemben, az Egyszerűen passzív házban is, hogy erre miért érdemes odafigyelni, milyen szempontok vannak, hogyan tudjuk ezt a gyakorlatban megoldani, és mennyit számít az, hogyha valóban egy jól benapozott lakást akarunk tervezni, akkor mennyire oda kell figyelni a tájolásra, és sajnos mennyiszer elfeledkeznek erről, például úgy, hogy egyszerűen egy garást tájolnak a legszebb déli napsütött oldalra. Úgyhogy erre oda kell figyelni. A könyvet meg tudjátok vásárolni az értékesítési oldalon www.egyszerűenpasszívház.hu. További szép napot kívánok nektek, sziasztok, és építkezzetek jól. A szaki ellenőr voltam.